csinálok mindent! Halló! Hé! Ébresztő! Bírjátok! Bírjátok! Azért nem hiszem el fesztiválat, hogy néztek ki? Nézzetek már magatok. Ezt otthon rószod, ezt a cuccot? Anyád vette neked? Ja. Tuti a kínaiaktól. Jaj, ne hülyéskedjél már. Born to be white. Hogy nézel ki? Úgy néztek, mint a lolka-bolka. Heavy metal vagy. Bírod? Nagyon jók vagytok, komolyan mondom. Te amúgy ki vagy? Irány az első sor! Azaz! Bátrabban! Ez az! Gyerünk! Egész jól csinálod! Otthon vagytok! Ne totyorogjatok! Gyerünk már! Jaj, a lábad nehogy megüss! Igen! Megcsinálod! Na, birkát! Na látjátok, ez az! Ti még a ráadást messen érnétek az első sorba! Na, nyomás visszagyakorolni! Na, gyere! Gyere, na, gyere, megcsinálod! Megcsinálod, ez az! Ez az! Ugorj! Ugorj! Ugorj, birka! Szedjétek ki a ganéból! Pancser! Elmondom neked az őszintét, figyelj, de te megértesz engem. Érted? Figyelj, te majdnem ló lettél. Érted? És régen én tudod ki voltam? Régen én voltam a nagy Feró. És nézd meg, itt beszélgetünk ketten, látod? Az a jó, hogy te egy olyan egyszerű állat vagy, olyan, mint én. Ugyanolyan egyszerű állat, érted? Ez a hülye füledet vidd már picsába, innen nem tudok beszélgetni, mindig csapkodsz vele. Hát én is nézek az én fülemet, nézek, látod? Semmi. A Borsodi Zenei Fesztiválok bemutatja Pannónia, Hegyalja, Kampusz, Szegedi Ifjúsági Napok, Fezer! Ugye bírjátok?